Sziasztok! Üdv mindenkit újra a Kód és Kotta csatornán. Hát srácok, hihetetlenek vagytok. A pilot epizód után olyan alkotói lázba hoztatok a kommentekkel és a visszajelzésekkel, ott a logouton és a Redditen is, hogy egyszerűen nem tudtam megállni, hogy ne rántsam be azonnal a folytatást. Két gyors update, mielőtt belevágunk. Hát egyrészt szintet léptünk. Kőkeményen frissült a vizuális vas a stúdióban, mostantól 60 fps-ben és Full HD-ban toljuk az elemzést egy új kamerarendszerrel. Így a legapróbb rezgést és dow paramétert is tűélesen fogjátok látni. Másrészt egy picit türelmet és megértést kérek tőletek a mai részhez, jelenleg ugyanis egy katéterrel az oldalamon ülök itt a gép előtt. Hát ez nem a legkényelmesebb állapot, hogy finom legyek, de engem ez nem állít meg. Az alkotás és a zene megy tovább, ez a rock and roll, úgyhogy vágjunk bele. Mielőtt rátérnénk a mai új sávokra, hallgassuk meg ezen az új kristálytiszta setupon, mit is raktunk le az előző részben. Kezdjük a motorral, Jeff Porcaro legendás Rosanna Shuffle-je. Hát halljátok ezt a hihetetlen groove-ot a lábdob és a pergő között? Ez a lüktetés adja el az egészet. De egy dob önmagában kevés, húzzuk be alá David Hungate basszusát. Ez zseniális. A basszus tűpontosan követi a lábdob mintáját. Kőkeményen összezár a ritmus szekció. És most jön a habatortán a billentyűs sáv. Ezen a multitracken egy apró technikai érdekességet láthattok. David Page zongoráját és Steve Porcaro szintetizátorait egyetlen közös sávra húzták össze. Húzzuk is be ezt a sávot az alapba. És kész a tökéletes alapozás. Erre az építményre fogjuk most felhúzni a falakat és a tetőt Rick Beato stílusában. Hát jöjjön a varázslat. Kezdjük mindjárt a gitárral. Steve Lukather nem csak egy virtuóz, ő egy igazi zenei építész. És ezt nem csak a refrénekben mutatja meg, hanem az első másodperctől kezdve. Nézzük meg a gitársávot rögtön az intrótól és a verzétől. Tehát figyeljétek, mi történik itt? Nem tolakodik, nincsenek nagy széles akkordok, zseniálisan feszes, tompított, muted ritmusozást játszik, ami szinte egy extra ütőhangszerként funkcionál. Tökéletesen rátapad Jeff Porcaro pergőjére és hi-hatjére. Lélegzik az egész. Aztán jön a pre-chorus és a refrén. És itt nyílik ki a tér. Megjön a kőkemény, de mégis artikulált, torzított hangzás. Lukather úgy játszik, hogy minden egyes erőteljes lefogás továbbra is tökéletesen illeszkedik a ritmus szekcióhoz, miközben tele van olyan finom, szinte észrevehetetlen díszítésekkel, amik hihetetlen dögöt adnak a kíséretnek. Na, tekesek, kóder kollégák, most jön a ti részetek. Ahogy az előbb említettem, az zongora és a szinti ezen a verzión egy sávon lakik. De figyeljétek meg, mi történik, amikor a refrénnél beszállnak Steve Porcaro és David Page szintetizátorai a zongora mellé. Most figyeljük meg ezeket a részfúvós vagy brass emulációkat. Ezek hatalmas, polifonikus analóg szörnyetegek. Halljátok azt a finom szűrőmodulációt, filter sweep? Így egybeolvadva a zongorával szinte furcsának, nyersnek tűnhet a sáv önmagában. De figyeljétek meg, mi történik, ha visszateszem alá a korábban bemutatott basszust és dobot. Bum! A szinti azonnal kitölti a teret. Nem csak egy szimpla szőnyeg pad van alatta, hanem egy komplett szimfonikus zenekari hangszerelés, szintetizátorokon és zongorán megvalósítva. És most jöjjön az, amitől a Totó igazán Totó. A vokálok.
Ezen a verzión a hangmérnökök egyetlen közös sávba, egy úgynevezett vocal busba húzták össze a főéneket és a háttérvokálokat. Szoftveresen szólva belefordították egyetlen modulba. De ez pont így a legzseniálisabb. Először is hallgassuk meg a verzét, ahol Bobby Kimball szinte teljesen egyedül énekel. Ne felejtjétek, 1982-t írunk. Nincs autotune, nincs digitális hangolás. Ez kőkemény tüdőből és technikából jön. Hát micsoda rekettes nyers erő, igaz? Na most figyeljétek meg a hullámformát a képernyőn, és hallgassátok meg, mi történik, amikor beérünk a refrénbe, és csatlakozik hozzá Steve Lukather és David Page. Nézzétek, hogy robban be a sávszélesség. Na halljátok ezt a falat? Ezek nem szimpla háttérvokálok, gyakorlatilag komplex jazz akkordokat, voicings énekelnek. Ott a terc, ott a quint, ott vannak a finom feszültségek egyetlen tömör sávba sűrítve. Ez az emberi hangzás, ami áttöri a mixet, és amitől a dal azonnal a világ bármely pontján felismerhető lesz. Hát srácok, amikor ezt a dalt 1983-ban az év felvételének választották, az nem a véletlen műve volt. Ez a mérnöki és zenei tökéletesség találkozása. Remélem, hogy ebben a Rick Beato féle boncolgatásban ti is megláttátok azt a kottát, ami a kód mögött van. Azoknak, akik esetleg nem ismerik őt, Rick Beato a YouTube világának talán a legnagyobb amerikai zenei producere, egyetemi tanár és multi-instrumentalista zenész, akinek a What Makes This Song Great sorozata kőkeményen ihlette ezt a mai mélyfúrást is. Ha szeretnétek látni az ő eredeti elemzéseit, ajánlom a csatornáját, be is linkeltem az egyik zseniális videóját lent a leírásban, mindenképpen csekkoljátok le. Ha tetszett ez az epizód, ne felejtsétek el bedobni egy lájkot, és jöhetnek a kommentek itt a videó alatt, a Logouton vagy a Redditen. A vonatkozó fórumposztok linkjeit szintén megtaláljátok lent a leírásban. Gyertek és dumáljuk ki ott is a részleteket. És ne feledjétek, ehhez és a pilot részhez is hamarosan elkészül a magyar és angol felirat, utána már bátran meg lehet osztani a külföldi zenész ismerősökkel is. Én megyek, pihenek egy kicsit, de hamarosan jövök az újabb finomságokkal. Vigyázzatok magatokra, és kőkeményen alkossatok. Sziasztok!